Nekem ismét a fedélzeten üdvözlök mindenkit. Tudom, elég rég volt videó, csak úgy éreztem, hogy bizonyos dolgokkal egy kicsit várnom kell, és hát összejött minden úgy, hogy hát igen, most jött el annak az ideje, hogy végre valami újabb, minőségi videót csináljak, mert atya úristen, szeptember óta nem volt videó, aztán már november közepe van lassan. Na, mindegy. Nos, hát a terítékemben láthattátok, hogy vannak elég érdekes videósok, de én már látom a későbbiekben, hogy azért bizony eléggé lesznek gondok a minőséggel a kezdő videósoknál is. Tudom, én is kezdő videós vagyok, még nekem is rengeteg mindent kell tanulnom, de úgy éreztem, hogy megpróbálok egy kicsit segíteni nektek, és letesztelni az eBay-en kapható olcsó kameráknak az egyikét. Ez egy 17 000 forintos példány, eBay-ből jött. Nos, hát akkor lássuk is, mint pusdi! Na, itt is a kis drágaság. Amúgy így ebbe a nylon pufizacsiba el nem tudtam képzelni, hogy a doboz mellett mi lehet ez a kis puposszar. Hát egy ilyen kis európai, amerikai ilyen konnektor átalakítva, amit a dobozt egy kicsit meg is kezdte, de hát ez úgy finoman szóval leszarom. Az érdekel, mi van a dobozba. Na nézzük is. Kapásból az első, amit megtalálunk a dobozba, hogyha kinyitjuk, az egy Usher manuál, használati utasítás. Na de, most jön az igazán érdekes. Egy mini USB kábel. Ezzel lehet tölteni a kamerát. Kapunk egy távkapcsolót is. Jé, beszarok. Messziről lehet indítani a felvételt. Végre. Hát ez egy ilyen kis RCA kábel, hogy ki tudjuk vetíteni a kamera képét tévére. És igen, a töltő dokkoló. Hát egy sima, hagyományos telefontöltő dokkolóval is lehet tölteni, hát kár a gőzért. De legalább most már van ilyen átalakítóm is. De feltétlenül belemenne. Na mindegy, haladjunk. A dobozban van még egy akkumulátor. Ezt bele kell helyezni a kamera aljába. Hát 2 ceruzaellemnek felel meg nagyjából a teljesítménye. És maga a kamera egy ilyen nagyon aranyos kis tépőzáros szivacs-tokban. Ez rendkívül jól néz ki. És hát a kamera. Hát így néz ki kívülről, szemből. Hát tényleg egy ilyen egész aranyos kis apróság, persze még most nem csinál semmit. No, amondó vagyok, hogy először is nézzük az ígéreteket, hogy mit ígértek nekünk. Hát itt van az eBay-en nyálcsorgatónak a teljes arzenál, amit most az imént kirámoltam, de itt a képen egyel több valami van. Na, ki figyelt a videóban? Mi hiányzik a dobozból? Hagyok egy kis gondolkodási időt. Hát persze, hogy az a kurva driver lemez. Végül is csak egy központi komponens, hogy korlátozottan tud használni azt a szart, amit rendeltél, de hát ez... Csak az a vicces, hogy ez nem először fordul elő. Emlékeztek még a NetChatress első részére? Azt írja itt a használati utasításában, hogy webkameraként is használható, hogyha hozzácsatlakoztatod a számítógéphez, csak előtte fel kell telepíteni CD-ről a drivereket. Nos, én a csomagban egy büdös CD-t nem kaptam. Jó, az igazsághoz hozzátartozik, hogy nem is mondták, hogy bármiféle driver lemez lenne a csomag része, de azért ez egy olyan komponens, amit úgy nem nagyon kéne elcsalni. Meg hát ha egyszer ott van a képen, akkor még nincs a csomagban. Mindegy. Erre majd még később visszatérek, ugyanis lesz ebből még gond. 24 megapixel, tudsz ide-oda zoomolgatni, 1080p Full HD, hogy felvehessd, és rögzíthessed az életednek a legfelejthetetlenebb pillanatait.
Hú, ez annyira megható. Mindjárt elsírom magam, gyerekek. Na de nézzük ebből mennyi igaz. Végig a felbontásban HD-ben és Full HD-ben lehet elvileg rögzíteni, de hát a Full HD az olyan, hogy a HD-t nyújtja meg, és akkor így az egész belaggol így 15 FPS-re körülbelül, és ilyen a rendes felvétel is, és ez annyira zavaró. De nem csak az, hogy zavaró, hanem olyan igénytelen felvételek keletkeznek belőle, basszus. Hát nézzétek meg! Körülbelül 10-15 FPS-sel itt hangyázik a kép, és a színeket is annyira tönkre cseszi, és ez a digitális zoom, ez már csak habatortán, ez komolyan az első kamerás mobilomat juttatja eszembe. Ez valami fantasztikus. És ilyen a felbontás a sima HD-nak csúfolt beállítási módból, már 21 FPS-sel megy a felvétel, de hát ez se sokkal jobb. De most ti láttatok különbséget? Én se. Olyan szinten nem láttam, hogy most kedvem támadt egy kis teszthez. Mint láthattátok, az a kis digitális fényképezőgép, amit idáig videózásra használtam, sokkal jobb minőséget nyújt, mint ez a kamera. Hangsúlyozom, kamera. De ezen a digitális zoomon én még mindig nem tudom magam túltenni. Jó, tudom, hogy működik a digitális zoom, hogy minden szoftveresen történik, de azért nézzétek meg, egyáltalán nem is mozog a kamerának az objektíve zoomoláskor. Teljesen olyan, mintha egy kiselejtezett telefonnak építették volna bele a kameráját egy ilyen kameraházba. Igen, legalább a forgatható képernyő ígéretet azt betartották, így lehet minden irányba forgatni, na de elég a rizsából. Ez a kamera videózásra hasznavehetetlen, viszont akkor nézzük, hogy mire használható. Nos, a dobozában azt írta, hogy lehet webkameraként is használni, nos akkor állítsuk át a menüben. Úgy. Na, a mini USB-nek az egyik felét dugjuk a gépbe, másikat meg a kamerába oda le. Amúgy ott fölötte az a kompozit kimenete, hogy a tévére rá tud kötni. És... Bíztató. Na, nyissuk csak meg azt az eszközkezelőt. Ja, a driver lemez. No comment. Oké, videózásra tehát pocsék. Webkamerának használhatatlan. Nézzük, hogy ha móddal átállítjuk, akkor fényképeket is tudunk készíteni. Itt látható, hogy milyen felbontásban. Hát 6000x4500. Rohadjak meg, ha ez tényleg ennyi. Na de, nézzünk is egy képet, amit ezzel a beállítási móddal készítek. És akkor szépen benézzük, megnyomjuk a gombot, és el is készült a kép. Láthattátok, hogy a kezembe volt a kamera, és hát hogyha szabad kézzel készítesz fényképet, akkor óhatatlan, hogy egy kicsit bemozdul a kezed, viszont ennek köszönhetően homályos lesz. Úgyhogy ha nem készítitek állványról a képet, akkor biztos, hogy az összes fényképetek homályos lesz. Ezt garantálom. Apropó állvány.
Az állvány csavarjának a helye nincs rendesen kifúrva, úgyhogy ha felcsavarozod az állványodra, akkor ez így faszán lötyögni fog. Hát nem zseniális? Úgyhogy sürgősen szerezz egy alátétet, hogyha kamerát állvánnyal akarod használni, mert hát szívni fogsz vele egy kicsit, mint a torkos borz, de látjátok, így alátéttel most már nincs semmi baj, de azért rohadjanak meg. Ha pedig a kamerát a kompozit kábeljénél fogva összekötjük a tévével, akkor láthatjuk a kamera képét a tévén is. Hát aki látja értelmét, az használja. Tehát biztos. Jó, erre is. Igen, valóban használható. Ja. Oké. Ez minden pozitívum. Már csak egyetlen egy dolog van, amit nem mondtam el a kameráról, és tud, az pedig a gyönyörűséges effektek, amiket rá lehet állítani a videókra. Ezeket a filtereket külön a menüből lehet előhívni, és a videó indítása előtt beállítani nekik, hát így még úgy se lehet semmit se látni a felvételből, de hát ez a szépia filter. Van itt ez a pirosas hatású, ami hát, mint látható, nem egészen működik tökéletesen, és még csak meg se tudtam, hogy a Windows 10-nek a logója hogy néz ki pirosan. Pofátlanság. Van ilyen kékes, meg zöldes is. De ki a jóistennek internetében így videót? Higgyétek el, Sony Vegasban megpróbáltam a lehető legerősebbre feltekerni a kamerának a hangerejét, és alig hallatszik. Igen, ennyire pocsék, szar a beépített mikrofonja a kamerának. Ja, amúgy ez meg már a negatív filtere. Teljesült a vágyam, most már megtudtam, hogy a Win 10 logó hogy néz ki pirosan, no de a szobának a többi alkatrésze is, hát eléggé érdekesen festi negatívba. Fú, Jézus kurva élet. Na, így még nem láttam a játékoknak a screenshotjait, hello Wall-E. Yeah. Na, ezt se fogjuk sokat használni. De tényleg ilyenek kinek jutna eszébe használni? Nem megröggenezem itt a C64-et. Szegényke. No de, most jön, ami még nem volt. A dobozon ígérnek egy olyat, hogy valódi éjszakai látásmód. Igen, tud a kamera látni a sötétben. Na nézzük. Ha ezt aktiváljuk, akkor két piros lézer, infra, tököm tudja mi, bekapcsol így a kamera elején, és akkor ez így szépen letapogatja a teret nekünk, és akkor így fekete-fehérben ugyan, de tökéletesen lát a kamera sötétben. Na nézzük is. Wow! Egyetlen egy pici éjjeli lámpa ég, gyerekek, és tökéletesen lát mindent. Gyerekek, ez kurva jó. Végre egy dolog, ami miatt teljesen tudom dicsérni a kamerát, hát legalább több 10 000 forintba kerül, vagy fingom sincs mennyibe, de egy éjjellátó kamera azért az szerintem ennél jóval többe kerülnek, és igen, hogy minél sötétebb van, annál jobban lát a kamera, mint látjátok, és kiválóan veszi az akadályt, itt még a hangyázás sem zavar, hanem így tök feelinges. No de akkor nézzük, milyen a kamera vaksötétben. Hajnali 1:45 van, és kijöttem ide a vaksötét udvarra, és nibazd meg, esik a hó. Azt a kurva! Gyerekek, 1 órával ezelőtt, amikor leültem videót vágni, akkor még semmi nem volt. Érted? Na, akkor húztam be a függönyt, de bazd meg, ezt fel nem tudom fogni, és geci, ez tényleg hó. Anyád! Gyerekek, élőben itt a Netchatresben 2016. december 1-én megérkezett a tél. Wow! Gyerekek! Azt a kurva, esik a hó! Baszki! Nem találok szavakat. Oly hosszú várakozás után megérkezett a tél,
ide hozzám is, és ez... Na, visszatérve a kamerára, mint látjátok, azért igen fekete-fehér, és azért elég jól viseli az akadályokat, de hát ez fantasztikus, én még mindig nem tudom feldolgozni. Na nézzük összességében, mit tudok elmondani. Nos gyerekek, hát annyit tudok mondani, hogy 17 000 forintért ettől a jószágtól senki ne várjon csodát. Csak arra próbáltam kiélezni a videót, hogy ez egy mai vlogger felszerelésének, amikor már mindenki HD-ben meg Full HD-ba dolgozik, ez sajnos már édeskevés. Most viszont így hajnali 4:03-kor én rohadtul örülök a havazásnak, gondolom ez látszik is. Úgyhogy most el is köszönök mindenkitől. Nos hát, jó telet és jó hógolyózást kívánok mindenkinek. Én Nicken voltam, sziasztok!